Pucujka, pucujka. Pucujka, pucujka. Pucujka, pucujka. Pucujka, pucujka. Pucujka, pucujka. Bonjour. Je m'appelle Marta. Oui, oui. Oui. Na, megszavazták. Nincs Pride? Volt Pride, nincs Pride. Most jövünk egyenesbe. Nekünk ez volt a legnagyobb bajunk, hogy volt Pride. Megszavazták, jó tették, ha megtehették, jó tették. Ó, ne Pride, nem buzulsz be a kurva nénikédet, megértetted? Hetero vagy. Engem nem érdekel, hogy minek születtél, üljél le egyes. Ó, ne buzizás, nincs tipi-tapi, semmilyen. Nem smacizol, megfogod meg a párod kezét, ha az nő, és te magad is nő vagy férfi, és az is férfi. No. Olyan büntetés vernek rá, hogy a faladja a másika. 1000 puszi. Enikő édes, csókolla. Megszavazták, bazd meg. Ez volt az országnak a legnagyobb baja. Most már így megyünk felfele. Hogy megyünk fel? Így megyünk felfele. Így megyünk felfele. Esküszöm, bazd meg, az én vagyok a hülye, mi? Hát mondjuk igen. De hogy ezek se normálisak, az is tuti. Szép délutánt. Neked is, Marikám, drága. Megszavazták, bazd meg. Nincs Pride, ó, ne Pride. Nincsen Pride, mert a gyerekek védelmébe. Pörgettem reggel, ahogy felébredtem, az Instagrammal szoktam kezdeni, és pont feldobta Elton John-t, ahogy az örökbefogadott kis gyerekét a kezébe fogja. A rohadt szemét. A rohadt tehetségtelen tetőbuzia. Olyan szeretettel nézi azt a kisgyereket, hogy hihetetlen. Megint valamiről el akarják terelni a figyelmedet, ez mindig arra való. Repülő rajt. A lesz most? A lesz nekünk, Janikám? Az meg az apánk fasza. Úgy csokorba kötve. A lesz nekünk? Persze. Nincs buziskodás. Ha utcán találkozok, nagyon sok meleg ismerősöm van. Megírom mindegyiknek, most írok egy köresemest, hogy nem paraszt lettem, mert az voltam. Nem butultam még jobban el, csak nem szabad veletek beszélni, mert ha 2 ember, az már csoport, vigyázz. Tehát nem állsz meg buzival beszélni, megértetted? Mész, haladsz tovább magadnak, hülye. Jaj, Kata édes. Jó egészség, az rám férne. Az rám férne. Úgy szédülök, mint a szarebb kurva időbe, de el vagyok, kelek, fekszek. Közben jár a mosógép, mosogatógép, persze. Villanyszámlát befizettem. Alperesnek kifizettem az első részletet, mert ugye elbuktuk a pert, ugye ügyvédem? Persze. Ja. 78 000 forintot. Sitty, már utaltam is át. Persze. Mártin, én nem szép, de gavallér. Most már ettől tud indulni, persze, ez volt a baj eddig, azért nem tud indulni, bazd. A gyerekek védelmében. A gyerek nem hülye. A gyerek nem hülye, kis felnőtt. Csak ők kezelik. Megbaszni lehet, persze. Műintézményekbe, persze, meg templomokba, miközben gyón a gyerek, kicsit megfirgelet. Ezeket lehet. Persze. Biztos bennem van a hiba, én ezt nem értem. Szép délután kívánok, drága druszám. Meg kegyelmet adni annak, aki gyerekeket megront, ezt lehet. De hogy a buzik felvonuljanak, a buzinők, meg a buzi férfiak, azt nem lehet. Ereszen le lehet ereszkedni. Úgyhogy gangbangbe voltál, éppen húztak valamire. Jaj, de maradsz vagy, Márti néni, szia, Bibike. Ja. Komolyan mondom neked, hülye ez az ország. Esküszöm, nem vagyunk normálisak. Tényleg nem vagyunk normálisak. Na, mindegy, jól vagytok? Így már, hogy van buzi törvényünk? Köszönöm szépen. Melánia, jaj, de szép neved van.
Viszki Melánia, menj a francba, de gyönyörű neved van. Jaj, de szép, ne köszönöm szépen a csér, de szép neved. Viszki Melánia, menj a picsába, bazd meg én meg Rigó Márta, menj a francba Melánia, de tényleg. Na, nem tudtam, mi hiányzik nekem. Engem ez zavart a legjobban, hogy a buzik az Andrásén végigvonulta. Nem értem. Üdvözlöm, én is, drága. Nem állsz meg buzival beszélgetni. Nem állsz meg racskókkal beszélgetni. Megértetted? Olyan ezért basznak, köszébikém. Olyan büntetést vernek a nyakadba, hogy a faladja másikat. És bazd meg mindent áttolnak. Soha többet kétharmaddal senki nem irányíthatná az országot. Szerintem, de ez csak az én véleményem. Szép napot, Tetves Mátika. Köszönöm szépen, Ágikám, neked is. Ha 2 ember, az már gyülekezés. Nem is értem, komolyan mondom. Nem, tényleg, valamiről el akarja terelni a figyelmedet. De jó csinál, addig is azon rágódunk, nem a fontos dolga. Igen, a csatorna, szökevény, más kategória. Na, neki lehetett csatornán leereszkedni? Milyen gangbang partiba volt? Kis malac, mi? Hát engem nem zavar, hát ha ő arra gerjedt, hát bármi az öreg Isten. Hát érdekel engem a más emberek nem élete? Érdekel, az sajátom se. Nem, hogy az övéké. De már Morgi. Popi Máté néni, én is szédülök. Én nem tudom ma szarérmóni. De én megbolondulok már most már napok óta. Soha többé kétharmadot szerintem. Nem szabad nekik. Nem szabad, elborul az agyuk. Elborul az agyuk. Nincs teljhatalom. Lófasz van, nem teljhatalom. Lófasz, nem teljhatalom. De tényleg, nem szabad. Meggárgyulna. Csillagparti van, csak szólok, már bár akárki is rá szeretne nyomni, ne fogja magát vissza, mert most van csillagparti. Szőr Szabina. Esküdj, hogy ez a neved. Szőr Szabina. Hát téged is megvert a jóisten egy névvel. Megszavazták. Nincs Pride. Lófasz van, nem Pride. Mi, a gyerek megáll a növésbe, vagy mi van? Vagy hogy? Hát a nemiséget mindenki, hát én is voltam gyerek, te hülye. Gyerekvédelem abból is áll, hogy óvodába, bölcsődébe zárnak be pedofil... Pontosan? De az nem érdekes, nem érted? Ne legyen Pride, mert a gyerek megáll a növésbe. Minden gyerek felfedezi olyan bánat tudja hány éves korában magát a nemiséget. Hát jó, hogy nem a gyerekeknek a gondolatait akarod irányítani, te hülye. Csokolom, szép délutánt, hogy van ma? Katikám, jól, drágám, mindig jó vagyok. Szédülök, de majd elmúlni. Puszi Mátika, nagyon szép napot. Viszont kívánom. A parlamentben tüntetés van, nézd meg már. Láttam, hogy valamilyen színes vizéket ott tartanak. Nem értem, hogy minek. Köszönöm a csillagot, Évike. És Elzbete neked is. Elmondtam 5 milliószor, elmondom 5 millió egyszer. Ez az ember szépen nem fog távozni a porondról. Diktátor szépen még nem lépett le a színpadról. Higgyél nekem, nem. Ezt nem ússzuk meg vér nélkül, Bajtás. Biztos, hogy nem. Na, mindegy. Ez van, ezt kell szeretni. Le a buzikkal! Az Istenit! Majd utána jönnek a nyugdíjasok. Le a nyugdíjasokkal! Persze, mindig kell valakit ki kell lőni, valakit be kell célni. Mi baja van a buzikkal? Nem lehet, hogy kicsit látens buzi a Führer? Csak kérdez, apám volt ilyen, te? Apám volt ilyen, az úgy verte a melegeket, mint a lovakat. Anyámat kérdezte még a halottas ágyánál, mondom, te mama, papa tudja, hogy hetero volt? Fiam, nem tudom, hát, mert mondom, olyan elementáris elővel utálta őket, pedig hát nem adtak rá okot, gondolom. Szép délutánt, Andikám édesem. Pupi, drága Márti, az oviból is örültek a gyerekek. Miben? Mi az, hogy örültek? Oviban is örültek a gyerekek. Minek, édesem? Szép délután kívánok. Én is, drágám. Minek örültek a gyerekek? Ennek, hogy nincs Pride? Ajha. Na, de az ő fia is nem mondd már, hogy Langyi. Hát buzi. Hát most ebben nem csúnya szó, hogy buzi, csúnya szó.
Hát buzinő van, meg buzi férfi. Az a buzinő nekem nagyon tetszik, buzinő. Na. Jaj. Lesz itt még rosszabb is. Persze, hogy lesz. Ez olyan álszent dolog. Hát melegek voltak, te hülye. Vannak, meg lesznek is. Borzasztó. Nagy ölelés. Ahogy mondod, Gabriella. Ahogy mondod. Orbán fia, a Gáspár állítólag már... De engem nem érdekel, nyugsz, értem? Vettem az adást, de engem nem érdekel, hogy ki buzi, ki nem. Tényleg nem érdekel. Van jó ember, meg van szarember. Lehet az hetero, lehet biszex, lehet csőbuzi, úgy meleg, hogy sose volt hideg. Engem nem érdekel, baba. Hát mit érdekel engem, hogy ki mit szeret csinálni vízszintesen, meg otthon 4 fal közt? Hát átbánja az öreg Isten. Engem nem érdekel, szívem. Tényleg, sose érdekelt. Beteg ez a Pali. Na, mindegy. Gáspár. Arról nem is lehet tudni semmit az Orbán Gáspárról. Milyen jóképű fiú, nem is csodálom, ha bemelegedett. Ez nagyon szép az a gyerek, az apja is szép volt fiatalon. Hát már most nem... Már most kiszeretek belőle, meglásd. Kiszeretek belőle, pedig hát ilyen hódolója nem volt, mint amilyen én vagyok. Hülye ez az országban, az meg úgy, ahogy van. Ez egy elbaszott nem is értem. Ott bent őrjöngenek a tisztelt házba. Mit őrjöngsz, te marhaszal? Ezt mit csinálnak, mikor szünet van? Együtt kávéznak? Vagy mit csinálnak? Mi? De most komolyan érdekelne. Ki akarja nevelni melegséget a fiából? Hát az sokaknak sikerült már. Hogy a faszomban. Köszi, Judikém. Szép napot, szép napot. Ez nem nevelés kérdése. Értsél szót. Értsél szót. Az ember vagy melegnek születik, valami kromoszóma, faszom tudja, Cejzer foglalkozott ebben. Cejzeren, de az Isten nyugtassa, de szerettem. Tehát ez nem tanult dolog, hogy bebuzulsz-e vagy nem, bazd meg. Hát ez nem úgy működik, hogy hát apám buziós, én is az leszek. Nézzétek meg, utoljára még jönnek majd az őrült nők ketresze, talán a Paplászlóban lesz, nem tudom hol. Nézzétek, ez nem úgy működik. Hát vagy van benned hajlam a saját nemedhez vonzódni, vagy nincs. Hát ez nem kérte senki, hogy ő ilyen legyen, ez hülye. Amikor itt volt az a hölgy, aki nővel él, milyen szívés volt, persze. Kinevelni, ki akarja nevelni a fiából, hogy ne buzuljon még jobban be. Ez hülye, bazd meg, ez hülye. Hát ezt senki nem kérte. Hát gondolod, hogy az az ember, aki a saját neméhez, hát annak magának az egy trauma, hogy hogyan fogadtassa el magát a kis mikrokörnyezetében a szüleivel. Mindegy, hogy férfi vagy nő, teljesen mindegy, hogy fiú vagy lány. Nem még a társadalom is ellene fordul. Menj a kurva anyádba, károsabb vagy, bazd meg, mint a kokain. De tényleg, te önmagad vagy a kárhozott. Ezt nem lehet kinevelni, mint hogy bele se lehet nevelni. Tessék bebuzulni, ez nem úgy működik. Jaj. Olgikám, szia, drágám. Én értem ezt, de a főni nem. Ő nem főnök, tudod, hol főnök ő, bazd meg. De ki magán nem tud uralkodni, akkor ki felett akar uralkodni. Ugyan már? Ugyan már? Egy felcsúti parasz gyerek. Vagy alcsút, vagy az apja fasza tudja, hova valósít. Ez egy parasz cigány gyerek. Hát nézd rá. Pipás fotókalapba. Hagyjál már. De engem az se érdekel, hogy cigány, bánya, az öreg is, csak ne lenne hülye. De hát hülye. Istenem. Nem hülye egyébként, nagyon okosan csinálja. Jaj, de okosan csinálja. Félelmetesen okosan csinálja. Félelmetesen okosan csinálja. Én meg imádom magácskát. Engem, István, ne tegyen tönkre. Minden nap mosolycsal az arcán, pedig nem az a szándékom, drága István. Vagy Ádám, nem tudom melyik a keresztneve. Hát én most semmi vicceset nem mondtam. Na mindegy. Vagy vele születi, vagy azért csinálja, mert trendi. Egyszerűen hülye. Az utóbbi a problémá is nagyon gáz.
Dósa Ildikó, Nyalkámán Pinát? Bocsáss már meg, hogy ilyen közvetlenül így püf bele a közepébe. Te úgy nyilatkozol, bazd, mint a tévedés jogát fent se tartanád. Mi az, hogy trendi? Mi az, hogy trendi? Trendiségből, te azért, mert most ez trendi, akkor te lefekszel egy nővel? Piff, lefagytunk, mi? Nem mondj hülyeségeket, kérlek szépen. Ez nem lehet divat, bazd meg. Az, hogy egyszer kipróbálsz valamit, tetszuk. Én nem is értem komolyan, látod? Na, például az ilyenek. Hát beleviszel a sírba. Beleviszel a sírba. Szép délután, viszont kívánom Évikén. Az ember vagy mind a kenyér mind a két fele vajas. Olyan is van. És akkor mi közünk hozzá? Főnök az indiánoknál van, úgy. Tampozik, akkor műtünk. Borzasztó. Divatból nem lesz valaki buzi. Divatbuzi van olyan, hogy divatbuzi nincs. Az, hogy kíváncsi az ember, gyermeke, hogy vajon milyen abba a csapatba játszani, vagy milyen ebbe, olyan van. Na de hát ez normális dolog. Még téged nem anya szült, bazd meg. Nem, nincs szándékom. Nem megbántani akartalak, Ildi. Azt mondja, nincs szándékom. Akkor meg miért mondasz ilyet, hogy trendi buzi valaki, bazd meg? Az, hogy kíváncsi, az egy dolog. Hát minden ember kíváncsi. Mi te nem voltál az gyerekkorodban, nem? Te szent vagy. Téged szenté kell avatni most. Hagyjál már. Ne idegesíts. Az a baj, a fiatalok ezt annak hívják divatbuzi. Hát, hogy a fiatalok minek hívják, az a fiatalokra tartozik. Én nem vagyok fiatal, én is voltam gyerek, én nem felejtem el, hogy milyen voltam gyereknek. Én is a nemiségét felfedezi az ember. Na, mindegy. Szia Mártika, mindenkinek szép délutánt kívánok. Katikám édesem. Nincs divatbuziság, te hülye. Nincs. Az, hogy kíváncsi, olyan van. Persze, és legyen is. Legyen is kíváncsi. Hát az viszi előre a világot, baszod. Hát ha nem keresgélnek, kutatna az ember, itt fent lennénk még a fán. Nem én, de valaki, aki igen. Nem én, nem, de valaki igen. Valaki divatbuzi? Olyan nincs, édesem. Tehát olyan nincs, hogy divatbuzi. Gyerekeknél sincs olyan, hogy divatbuzet. Vagy élvezi azt, amit csinál, vagy nem csinálja, főleg a gyerek. Mindegy, visítok, azt mondja Szilárd. Já! Olyan nincs, hogy divatbuzi. Ne idegesítsetek már. Na, ebben az országban már csak ahhoz van jogunk, hogy adózzunk. Igen. De az adó, az hosszú. Akármilyen szép a neved. Adó, nem adózzunk, hanem adózzunk. Melánia, gyönyörű neved van neked. Nem térek napirendre. Na, megszavazták, úgyhogy nincs Pride. Köszönöm szépen a csillagot, Andreám. Nincs Pride. Ha most lőnél rá, hogy buzi vagyol, akkor ne készüljél Pride-ra, mert nincsen Pride. Nézzétek már meg a kedvemért, a Netflixen fent van, mert úgyse fogjátok elolvasni. Huxley-nak a Szép új világ című könyvét. Nem fogjátok elő, de fent van Sajnos nem szinkronizálták, de nem baj. Kurva jó. Erről szól. Szóma, ha mondom, segít a gondon, egy köpcenti helyre biccenti. Ja, Istenem. Ennyi volt. Most már repülőrajtot veszek. És én boldog vagyok, mert Orbán Viktor azt mondta. Hát, jó van, anyukám. Van baj a fejekben, mi? Főleg az enyémben. Gyalázat, komolyan, és mi akarunk Európához tartozni. Hát hülye, az oroszok előrébb vannak, mint mi. Borzalom. Borzasztó, bazd meg. Borzasztó. Bár megmondtam, amikor nem nyerte meg a választást, hogy kurva keserűen meg fogjuk bánni, mikor újra hatalomra kerül, és itt van. Ja. Ez zárt osztály. Ez zárt osztály.
Drágáim, csokolom a szíveteket, ne buzuljál. Ha látsz meleg ismerőst, integes neki, mondd, hogy sietsz, mert időre mész, valamit hazudjál, ne állj le kanyafanyálni, mert neked akkor kaszálta. Azt mondja, ékezzetek nélkül, akkor bocsáss meg, Melániám. Bocsáss meg, drágám. Hol lehet becsekkolni, még mielőtt felszállunk, ez hülye. Ja. Mindig valami nagyobb dologról vonja el a figyelmet az ilyen fiszfasz ügyekkel. Mindig. Mindig. Repülünk a picsába, oda a nátházba. Néztem az országgyűlést, egész elképesztő, hogy mit meg tudnak tenni. Hát bazd meg, Gabi. Hát teljhatalmat kapott, háborús vészhelyzetre hivatkozva, azt csinál, amit akar. És meg fogja hosszabbítani, mert hát az érdeke úgy kívánja. Az érdeke úgy kívánja. Bármit megcsinálhatna. Kijárási tilalmat vezethet be. Mert bevezethet. Teljhatalmat, nem adok már ötleteket, de így van. Karácsony Gergő írja oldalán, hogy Budapest szabad város, és Budapesten lesz Pride. Az, hogy ő mit ír, üzenem innen Karigeri, hogy baszta is meg az anyádat, az Andrássy útról vedd már le azokat a karácsonyi világításokat, gyerekem, mert már húsvét jön. Na, az is lázítani, azt a más faszával verni a csalánt, az könnyű, mi? Jaj, hagyjál engem belebé, nem bírom, azt se bírom, nem bírom. Szia, drágám, szia, Ildikém. Fortissima fingus, szevasz, drágám! Szevasz, fortissima fingusom! Na, le kéne venni a karácsonyi világítást, mert hogy húsvét jön. Nincs ember? Én szedjem le? Hát szedje fel le, aki felrakta. Azt se bírom, Karigerit, nem bírom. Nem kell az embereket lázítani, tényleg nem kell. Hát vonuljál fel te velük. Meg ilyen arcfelismerő izét akarnak majd, hogy kivonul föl. Eddig nem mentem a Pride-ra, hát eszembe se jutott, te hülye. Hát mit keressek ott? Mire legyek büszke? Én nekem... De most elgondolkozom, ha lesz Pride, akkor csak kimegyek már, hogy történjen velem is valami. Arcfelismerő lesz, vigyázzál. Na, kellő mennyiséget ittam, lelépek. Heteró vagy? Az Istenit neki, megértetted? Semmi buzulás. Semmi buzulás. Nem áll